Minden csapattagunknak fontos az önkéntes munka. Rendszeresen végzünk ilyen munkát. Én például egy közhasznú szervezet tagja vagyok, amely Erdélyben élő gyerekeknek gyűjt mesekönyveket, könyveket. Magyar nyelvű könyveket azért küldjük, hogy az iskolák és közkönyvtárak állományát növeljük. Ezeket az adományokat mindig nagy örömmel fogadják. Idén nyáron a Balatonnál egy 10 napos elsősegélynyújtáson vettem részt a Vöröskeresztnél. Először egy rövid felkészítésünk volt, majd a társammal Balatonföldváron állomásoztunk. Szerencsére nem volt túl sok sérültünk, egy komolyabb volt, ahova mentőt kellett hívni. Nagyon ajánlom mindenkinek ezt a fajta önkéntességet, mert nagyon jó volt a társaság, és igenis fontos volt a strandolók egészsége. Ezen kívül a Cera zenekarunkkal nagyon sok ingyenes rendezvényen veszünk részt, ahol a közönséget a zenénkkel szórakoztatjuk. És így bármikor, bárhol nagyon szívesen elmegyünk, a hívnak minket. Immár 10 éve a Dunavarsányi Mazsoretti Szent Egyesület tagjai vagyunk, amely fennállása óta sokat jótékonykodott. Sok érdekes rendezvényt szervez a város lakóinak, és az elmúlt évben feldíszített karácsonyfákat ajándékoztunk a szegények családoknak. Hogy ezt így elkezdje ezt az egészet? Hát ez 5 alkalommal került eddig megrendezésre, tehát ez volt az 5., ami az elsőnek a kiinduló pontja az a Lángtéka könyvesbolt 20 éves születésnapja volt, és ennek kapcsán akkor még nem gondolkoztunk azon, hogy ez egy ilyen hagyományos rendezvény lesz, de hát az lett, mert nagyon nagy sikere és egyre népszerűbb rendezvény. Fiataloknál mit vett észre? Sokan vannak? Nagyon sokan, minden korosztályból nagyon sokan vannak, a legkisebbektől kezdve, mert hogy külön a gyerekeknek is minden évben van külön utcájuk és programjuk, de azt érzékeltem, hogy minden programszámra minden korosztály érdeklődik. Önkénteskednek is? Nagyon sok önkéntesünk van, azt is megmondom őszintén, hogy lényegesen több az önkéntes jelentkező, mint akik ténylegesen tudunk foglalkoztatni. Magyarországon 65 000 olyan non-profit szervezet van, akik önkénteseket fogadhatnak, így mindenki megtalálhatja az érdeklődési körének megfelelő szervezetet, ahol szívesen tevékenykedhet. Pár hét alatt kialakulhat egy olyan komolyabb kapcsolat, amely után már fontosabb feladatokat is elvégezhetünk. Ez a 2 hét számunkra kevés volt ahhoz, hogy egy ilyen munkát elvégezzünk. Ezért jöttünk ki a Dunapartra szemetet szedni. Néha úgy érezhetitek, hogy az önkénteskedés lehetetlen küldetés.